otte.hu, ahol az otthon kezdődik. Jelentős változások vannak a megújuló energia területén, amik előidézték azt, hogy egy új szereplő jelent meg ezekben a rendszerekben, az energiatároló. Az energiatárolók nagyon fontosak mind a lakossági, mind az ipari felhasználók körében. Többféle energiatárolási formát ismertünk eddig is, de kifejezetten villamos energiatárolásra, ami hálózatfüggő fogyasztáshoz köthető, új technikák jelentek meg. Ilyenek például az általunk is forgalmazott lítium-ferrit polimer, hagyományosabb nevén vasfoszfát akkumulátorok, amik kifejezetten megújuló energia termelő berendezések mellé integrálhatók be. Az általuk megtermelt villamos energiát tárolhatjuk el bennük időszakosan. Ezeknek a berendezéseknek, ezeknek a technológiáknak újszerűsége az, hogy kémiailag most már stabilak, nem kell félnünk attól, hogy valamilyen káros esemény történik be, túlmelegszik, kigyullad. Ezek a berendezések nagyon stabilan tudják kiszolgálni a felhasználási területüket. A jogi környezetváltozások a lakosságot abba az irányba terelik, hogy a megtermelt energiát az adott pillanatban használják fel, ezért az energiatárolók szerepe jelentősen megnövekedett. Ezek az energiatároló rendszerek a fogyasztói felhasználáshoz lettek kitalálva, és ahhoz lettek méretezve. Ez azt jelenti, hogy a napközben megtermelt villamosenergiát általában napszakon belül éjszakára tudjuk eltárolni bennük. Egy energiatárolót a normál felhasználás esetén napi egyszeri ciklusban töltjük fel és sütjük ki. Ez azt jelenti, hogy a napelemes rendszerünk, miközben nem vagyunk otthon, mert dolgozunk, megtermeli a villamosenergiát, ezt az energiát az energiatárolóba irányítjuk, és éjszaka vagy este, amikor hazaérkezünk és a család energiafogyasztása megjelenik a mérőóránkon, akkor ezt az energiát kivesszük a tárolóból és felhasználjuk. Az ipari felhasználók más előnyeit is hasznosítják az energiatárolóknak, hiszen ezek szünetmentes egységként is működhetnek. Ipari területen az ipari tárolók teljesen más műszaki funkciókkal és előnyökkel is bírnak. Ezek az energiatárolók nem csak a villamos energiát tudják eltárolni, hanem úgynevezett hálózati feszültségi viszonyokat is tudnak normalizálni, javítani. Vannak olyan ipari berendezések, termelőberendezések, amelyek nagyon érzékenyek a feszültség ingadozásra, amit a hálózaton nagyon sokszor tapasztalhatunk, akár hétköznap is. Ezeket a feszültség ingadozásokat ezek az energiatárolók ki tudják simítani, szabályozni tudják. A napelemes rendszerek és az energiatárolók működtetése rendkívül dinamikusan fejlődő IT rendszerekkel támogatott. A telefonunkon akár percről percre követhetjük a felhasznált energia mennyiséget, de a távirányítás a rendszerek ki- és bekapcsolását is lehetővé teszi. A műsort támogatta a CRS Smart Sol napelemes rendszerek gyártója, a Crestcom Elektra Kft.